Egy hét telt el azóta, hogy feloldották a baloldal külföldi finanszírozásáról szóló első vizsgálati jelentés titkosítását. A nyilvánosságra került információk szerint a baloldal kampányát szolgáló külföldi pénzek összege a 3 milliárd forintot is meghaladta. A Nemzeti Információs Központ megállapította, egyértelmű kapcsolat mutatható ki az Action for Democracy, valamint az Amerikai Egyesült Államok kormányzata és nemzetbiztonsági közössége különböző szereplői között. Azóta újabb részletek derültek ki a guruló dollárokról. Rákai Filip egy videóban például arról mutatott be felvételeket, hogy milyen adományokból származik a 3 milliárd forint, és mire költötte azt valójában a baloldal. De már is jöjjenek a részletek a ma reggel első vendégétől, Stefán Zoltán folytatja. Jó reggelt kívánok! Köszönöm szépen, Ferenc, jó reggelt kívánok a nézőknek, és jó reggelt kívánok a Jobbik országgyűlési képviselőjének, a Nemzetbiztonsági Bizottság elnökének, Sars Zoltánnak is jó reggelt kívánok! A jelentésben az olvasható, hogy már az adatok ezen kezdeti szintjén is egyértelmű kapcsolatok mutathatók ki az AD, azaz az Action for Democracy, valamint az Amerikai Egyesült Államok kormányzata és nemzetbiztonsági közössége különböző szereplői között. Milyen nemzetbiztonsági kockázatok merültek fel az ügyben? Hát az ügynek az első pillanatától kezdve az volt az álláspontunk, hogy minden olyan kérdéssel kell a bizottságnak foglalkozni, ami Magyarország nemzetbiztonsága érdekeit sértheti vagy veszélyeztetheti. És egy olyan különleges helyzetben vagyunk, hogy egy kicsit többet tudunk beszélni, mert ugye a Nemzetbiztonsági Bizottság ülése az gyakorlatilag szinte 100%-ban zárt ülés szokott lenni, ugye mert titkos adatokkal foglalkozunk. Mostani helyzet egy picit más lett, hiszen érkezett egy olyan kezdeményezés a kormánypárti képviselőktől, amit egyébként az ellenzéki képviselők is támogattak. Az eddig keletkezett iratokat, eddig keletkezett adatokat, amit a titkosszolgálattól kaptunk, azt tegyük nyíltá. Ez a szerencsés helyzet van, okozza azt, hogy most erről tudunk beszélgetni. A jelentés, illetve maga a tájékoztatásnak az első szakaszában vagyunk, tehát én azt gondolom, hogy olyan mérható következtetéseket, amely az ügynek a végső megállapítását szolgálja, csak akkor tudunk tenni, amikor nem minden egyes adat a rendelkezésünkre áll. Az első részjelentésben voltak valóban olyan adatok, amelyek ugye külföldi szolgálati jelenlétre utalhatnak. Ez azért kérdéses és azért lehet problémás, mert ugye ha egy magyarországi politikai szereplő, jelen esetben ugye Hódmezővásári polgármesterről beszélünk, egy külföldi szervezettel, ott esetben államnak a titkosszolgálatával együttműködik, az önmagában nem jelentett más, mint egy nemzetbiztonsági kockázatot. Önmagában az a tény is, hogy egy politikai szereplő, egy magyar politikai szereplő pénzt fogad el külföldről, az én úgy gondolom, hogy ez egy nemzetbiztonsági kockázat. A helyzet az, hogy itt egy picit bonyolultabbá válik az egész történet, hiszen a magyar jogszabályi hátteret is meg kell vizsgálnunk. Ez pedig azt mondja ki, hogy a civil szervezetek részére egy külföldről érkező támogatás az nem törvénybe ütköző. Én egyébként az ügynek ebben a szakaszában, amikor ezzel szembesültünk, akkor benyújtottam egy módosító javaslatot, ami kifejezetten arra irányult, hogy a civil szervezetek eddig is, ahogy eddig kaptak támogatást, ezután is kaphassanak. Viszont arra ne legyen mód, hogy ezt át tudják csurgatni különféle pártok, jelölő szervezeteknek a kampánytevékenységre. Ez a javaslat, ez sajnos elbukott. Én örültem volna neki, hogy ebbe a kérdésbe világos a magyar állam álláspontja. Itt ugye azt mondja, hogy a civil szervezetek külföldi támogatása az nem törvénytelen, de itt arról van szó, hogy a kampányidőszakban a Mindenki Magyarország a mozgalom indított például egy olyan plakátkampányt, ami a migráns számláló volt, illetve azt is lehetett olvasni, hogy Orbán Viktor megy, a rezsicsökkentés marad. Ezek nem politikai üzenetek? Ugye polgármester... Ugye kultúraváltásról beszél. Igen, ő erről beszél, polgármester úr. Nagyon szerencsés lenne egyébként, hogy ebbe a kérdésbe, ugye augusztus 25-én volt az első olyan alkalom, amikor ez ügyben megnyilvánult, polgármester úr. Nagyon szerencsés lenne, hogyha minden egyes alkalommal ugyanazt mondaná el, mert akkor sokkal jobban lehetne értelmezni az ő mondani valóját, és sokkal jobban meg lehetne érteni. Egyelőre én ezt így nem tudom nyomon követni, hogy pontosan mikor és mire mit mondott, úgyhogy erre nem tudok mit mondani sajnos. Nem csak a polgármester úrról van szó, van itt egy cég, a Datadat, amely szintén előkerült ebben a jelentésben, amely 1,5 milliárd forintos összeghez jutott ebből az amerikai forrásból, és ez az a cég, amelynek a kampány során az ellenzéket támogatók, aláírók adatait átadták. Ez nemzetbiztonsági szempontból milyen kérdés? Hát a személyes adatkezeléssel kapcsolatos kérdéseket nyilván meg kell vizsgálni. Amit az előbb ugye nem említettünk, de szerintem azt gondolom, hogy rendkívül fontos, hogy a Nemzetbiztonsági Bizottság tájékozódása mellett folyik egy rendőrségi nyomozás is. Ezt nem szabad figyelmen kívül hagynunk, hiszen a magyar rendőrség az a nyomozó hatóság, akinek lehetősége és módja van arra, hogy föltárja az ügy összes körülményeit, és adott esetben egy büntetőjogi relevanciát is megállapítasson. Természetesen a bűnösséget a bíróságnak kell kimondania. A
volt miniszterelnök jelölt szavai szerint nem ígéretek, hanem vállalásokat tettek ezekért a forrásokért cserébe. Egyebek mellett az Európai Ügyészséghez való csatlakozást, vagy éppen a forint stabilitását. Ezek a vállalások Magyarország szuverenitását ön szerint veszélyeztetik-e? Külföldről, illetőleg bizonytalan forrásból származó bevételekről, támogatásról beszélünk. Ugye azért is minősül ez nemzetbiztonsági kockázatnak véleményem szerint, hiszen az eredeti forrás nem látjuk ebben az esetben sem. Tehát van egy közvetítő szervezet, akitől érkezik a támogatás, de hogy ő honnan szerezte be, ezt nem lehet látni. Ezért ez nem csak erre az ügyre, hanem minden ügyre vonatkozóan azt kell, mondjuk, hogy ez egy kockázati tényező. Hogyha egyébként hazai forrás lenne, és azt se lehetne visszakövetni, az is az lenne. Viszont azért ne legyünk naivak. Egy ilyen megállapodás esetén mindig van egy teljesítő fél, aki valamit vállal, vagy valamit fölajánl annak ellenében, hogy ő kap egy támogatást. Ez jelen esetben is ez történhetett, hogy ez pontosan mi lehetett, azt gondolom, hogy ezt csak a polgármester úr tudja. És itt nem csak a polgármester úrról, vagy éppen a datadatról van szó, hanem az ellenzéki pártokról is. A Jobbik tudott ezekről a pénzekről a kampányidőszakban? Egyáltalán nem tudtunk erről. Amikor az első ilyen hír kirobbant, én az országgyűlésbe minden egyes képviselőtársamat, aki ezzel erről beszéltünk, csodálkozó szemekkel láttam, hogy elkerekedett csodálkozó szemekkel, hogy ilyenről szó van. Már csak azért is tudom ezt biztosan állítani, mert egy pártpolitikus számára az, hogy külföldi támogatás, az az a vörös vonal, az az a piros lámpa, ami azonnal felgyúlik, hogy a szigorúan tilos, nem szabad csinálni. Az ellenzéki pártok vezetői rendre, amióta kirobbant ez az ügy, ezt mondják, hogy nem tudtak ezekről a forrásokról, miközben Márki-Zay Péter arról is beszélt, hogy a kampány keretről, a költésekről tájékoztatta az ellenzéki pártokat. Senkiben nem merült fel, hogy vajon honnan lehet az MMM-nek pénze? Hát ugye Márki-Zay Péter többféleképpen és többféle módon mondta, hogy mikor, kit és miről tájékoztatott, nehéz ebből kiigazodni, az előbb is mondtam, hogy ebben nem látok világosan, hogy ő kinek, mikor és mit mondott, jó lenne ezt is tisztán látni. Lapvilágot láttak olyan információk is, miszerint 11 adományozó adta össze a több milliárd forintos támogatást, viszonylag rövid idő alatt, ezt ő mennyire találja életszerűnek? Hát azt gondolom, hogy ilyen rövid idő alatt ennyi ilyen kevés támogató, hogyha volt, akkor az nagyon nagy összeget kellett volna, hogy befizessen, viszont azt is hozzá kell tennem, hogy a Nemzetbiztonsági Bizottság elnökeként én a szolgálatok által benyújtott jelentésekből próbálok tájékozódni. Ott, mint hogy ez nyilvánosságra is hoztuk az egészet, ebben még erről nem volt szó. Az állami számbevőszék vizsgálatot indított, ahol az ellenzéki pártokat is vizsgálja, egy kérdőívet tett közzé. A Jobbiknak ezzel a kérdőívvel kapcsolatban van félnivalója? Én azt gondolom, hogy a Jobbiknak ezzel a kérdővel kapcsolatban nincsen félnivalója. A kérdőívnek a kérdései nagy részt egyébként Márki-Zay Péter által a sajtóban megjelent különféle nyilatkozatokkal van összefüggésbe, és hogy már többször elmondtam, itt az ennek a hitelességét vagy a valóságtartalmát nehéz eldöntenünk. Engedje meg, hogy végezetül még pártpolitikai ügyekre is rákérdezzek, hiszen a közelmúltban több egykori jobbikos vagy éppen jobbikos politikus váltott pártot. Stumer János a Momentumba távozott, ő már korábban elment a Jobbikból, amikor Jakab Péterrel viaskodtak a párt vezetői címért, de mégiscsak a 18. kerületbe, a DK vezette kerületbe ment át, és szintén a Jobbikból igazolt át a DK-hoz egy másik politikus, aki pedig miskolci önkormányzati képviselő. Hogyan élik meg ezt a pártban, hogy az egykori politikusaik ahhoz a DK-hoz mennek át, amelynek a vezetőjével szemben jött létre egykor a Jobbik? Hát eddig se szoktuk különösebben kommentálni se az érkezőket, se a távozókat, de annyit azért megteszek, hogy mindenkinek a saját személyes döntése, hogy melyik pártba kívánja a politizálást folytatni, mik azok az értékek, ami mellett ő hitet tud tenni. Stumer János így gondolta, én sok sikert kívánok neki innen is. Sas Zoltánnak köszönöm szépen, hogy itt volt és mindenről beszélhettünk. Én köszönöm szépen.